Petőfi Sándor. Anyám tyúkja. Emi a költyúk anyaként a szobában lakik itt bent. Lám, csak jó az Isten jótát, hogy fölvitte a Ken dolgát. Itt szaladgál föl és alá, meg a ládáda is fölszáll. Eszébe jut kodkodácsol, és nem verik ki a szobából. Dehogy verik, dehogy verik, mint a galambot etetik. Válogat a kender magban, a kis király személy jobban. Ezért aztán tyúk anyó, hát jól megbecsülje kend magát. Iparkodjuk, ne legyen a szűkében az anyám. Morzsa kutyánk, hegyes le! Hadd beszéljek mostan veled. Régi cseléd vagy a háznál, mindig emberül szolgáltál. Ezután is jól légy, madzsa, kedvet ne kapj a tyúk húsoda. Élj a tyúkkal barátságban, anyám, egyetlen jószág.